Sziasztok! Szép napot mindenkinek! Üdvözöllek benneteket a csatornámon! Az előző videóban a régi R326-os tápegység, illetve a módosított, áttervezett új 326-os tápegység került bemutatásra. Most pedig ebben a videóban a tápegység elektronikájának a tesztelése fog következni. Igazából túl sok dologra nem szeretnék kitérni. Ugye a főtranszformátor változatlan maradt, az egyenirányító híd innen előről átkerült oda a tápegység hátsó részébe, a finom beállító potenciométer ez le lett cserélve, 2,2 kΩ-os potiról egy 1,2 kΩ-os potira, és a vezérlő elektronika ez pedig módosításra került. Lényegében ennyi. Még annyi kiegészítést tennék, hogy a módosított potenciométer segítségével a kimeneti feszültségszint az nagyjából olyan 1,1 és 3,8 volt között változtatható. Ez nyilván függ a transformátor tekercselésétől, függ az alkatrészek szórásértékétől, és a többi, és a többi, és a többi, tehát rengeteg alkatrésznek úgymond a saját paraméterétől, de nagy általánosságban azt tudom nektek mondani, hogy durván 1 és 3,5, tehát 1 és 4 volt között szabályozható a feszültség. Ugye, amire itt szükség lesz a rádió üzemeltetéséhez, ez olyan 2,48 és 2,5 volt közötti érték, ez nevezhető ideálisnak. Itt látható a tirisztor, ami az áramkör védelmét hivatott úgymond elősegíteni. Magáról a védelemről a biztosíték gondoskodik, illetve a puffer kondenzátorokon lévő kisütő ellenállás. Itt láthatjátok, hogy a tirisztornak a 3-as lába, ez a BT151/800 típusú tirisztor esetén, ez a gate, vagyis ez szolgál a tirisztor begyújtására. Adatlap szerint a tirisztor begyújtása 15 mA-es áramértéknél következik be, és most úgymond egy ilyen műszeres mérést fogok nektek bemutatni, tehát a tirisztornak a lába az továbbra is kikötve marad, nem akarom, hogy kicsapja a biztosítékot, ugyanis nincsen túl sok biztosítékom itthon, és megpróbálok egy kicsit spórolni, de a védelmi elektronika működése így is tökéletesen bemutatható. Kapcsoljuk tehát be a tápegységet. Látható, hogy a kis grímlámpa világít. Itt hátul pedig ezen a műszeren nagyjából 2,5 voltos kimenő feszültség mérhető. Itt egy kicsit csalóka ennek az orosz műszernek a beosztásos skálája, mert ha megnézitek a mérés határállást, akkor van egy 6 voltos állása, viszont 6 voltos skálája nincsen, úgyhogy ez az érték, ez egy kicsit mást jelent. Megmértem, pontosan 2,5 voltról van szó, és itt ez a krokodil csipesz arra a pontjára kapcsolódik a védelmi elektronikának, mutatom nektek, ami itt ez a pont, és a jegyzeteim szerint ez a TH1-es tirisztor 3-as lába, vagyis ez a gate kivezetés, és milliamper állásba kapcsolva a műszert azt mutatja, hogy 4,83 mA, ez pedig szerencsére azt jelenti, hogy normál üzemi feszültség mellett, amiről ugye az előbb beszéltünk, a itt folyó áram, ez lényegében harmada annak az áramnak, amire a tirisztor begyújt, tehát normál üzemi feszültség mellett nem fogja kicsapni a biztosítékot, és a táp működni fog. A potenciométer segítségével elkezdem föltekerni a feszültséget, és nézzük meg, hogy nagyjából mi az az érték, ahol elkezd begyújtani a tirisztor, pontosabban elkezdene, hogyha be lenne kötve. Tehát elkezdem szépen föltekerni, 6,8, 7 mA, 7,5, 8, 9, 9,5, 10, 11, 12, nagyon közel járunk, 13, 14, 15, és körülbelül picit vissza, tehát mondjuk 15,3, 15,2 körül, itt már a tirisztor igen nagy valószínűséggel kinyitna,
És nézzük meg akkor, azt mondja, hogy 2, 3, igen, kapcsoljuk át egy másik méréshatárba. Tehát durván, igen, 30 voltos méréshatárnál, igen, ez nagyjából 3 volt, és itt is látható, hogy olyan 3,05-3,1 között 3 volt környékén van nagyjából az a feszültség, ahol ugye a tirisztor begyújt. Most egy picit próbálok visszatekerni, hogy mi az az alsó határ feszültség. Hát 14, lehet, hogy az alkatrész szórásától függően lehet, hogy már itt is begyújtana a tirisztor, mondjuk 14,2, túlzottan a feszültség nem változik. Jó, tehát kijelenthető, hogy egy átlagos, átépített tápegység esetén nagyjából 3 volt az a feszültség, ahol a védelmi elektronika működésbe lép, és ha most be lenne kötve a gét lába a tirisztornak, akkor kicsapná ezt a biztosítékot, és a tápegység leállna. Tehát szimulálom nektek a leállást, tehát megnyomom a kikapcsoló gombot, és nézzük meg, hogy mi történik, hogyha elvesszük a feszültséget, és működésbe lép a kondenzátorokon lévő kisütő ellenállás. Tehát 3, 2, és lenyomom. Tehát durván 2,5-3 másodpercen belül a tápegység feszültsége nullára zuhan. Ez is egy ilyen kis védelmi megoldás. No, én úgy ítélem meg, hogy a védelmi elektronika úgymond félig-meddig gyakorlati műszeres tesztelése tökéletesen működik. A következő videóban be fogom kötni a tirisztornak a gét kivezetését, és megnézzük ezt a gyakorlatban is. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, hogyha tetszett, iratkozzatok fel a csatornámra, így mindig kaptok frissítést arról, hogyha valami új tartalmat töltök föl, és mindenkinek további szép napot. Sziasztok! Ja, és ne felejtsétek el megnézni a többi videót. Halihó!